Pedikül, váltáska, kistáska. Nevezhetjük akárhogy, de avval bizonyára minden nő egyetért, hogy az élet elengedhetetlen kelléke. Sőt, kellékei, ugyanis egy igazi nőnek nyilván több kell, mert nem mindegy a szín és nem mindegy a forma, ha pedig még egyedi is, hát annál jobb. Mint ahogyan a székely szoknya redői nyílnak tánc közben, úgy bővülnek a csíkszeredai designer Esztány István táskái. A viselet az egy hagyományos dolog, a te táskáid viszont modernek. Hogyan hoztad össze a két világot? Ez nekem fontos volt, hogy a saját gyökereimből induljak ki, tehát olyan pontból, ami én vagyok, vagy ami itt Székelyföldön van, de tovább lépni, és egy olyan tárgyat alkotni, ami teljesen mai, és a kinti világnak is megfelel. Tehát egy külföldi is azt érzi, hogy ő ezt tudja hordani, tehát nem egy karakteres, népviseletes darab, hanem egy mai tárgy lett belőle, erre törekedtem. István a budapesti Moholy Nagy Művészeti Egyetemen végzett, első táska kollekciója volt a diplomamunkája. Számos díjat is nyert vele. Azóta már saját műhelye van Csíkszeredában, itt készíti az egyedi darabokat. Ugyanis a színt, a formát és a méretet minden esetben a megrendelő választja, tehát a táska ebben az esetben valóban a tulajdonosa személyiségét tükrözi. István nem csak nőknek gyárt, tervezett hátizsákot, oldal és laptoptáskát, valamint bőröndöt is. Neked van-e Esztány táskád? Igazából a feleségem kiadta a házi feladatnak, hogy most már készítsek magamnak egy pénztárcát, amiben hordom a dolgaimat. Elkészült már? Nem, még nem. Az ismert közmondás szerint ugyan senki nem lehet próféta a saját hazájában, úgy tűnik, Istvánnak mégis sikerült. Csíkszeredában egyre több olyan baráti társaság van, amelynek tagjai születésnapokon ezekkel a táskákkal lepik meg az ünnepeltet. Most, hogyha én hazajövök, és azt mondom, hogy szeretnék egy Esztány táskát, és akkor a férjem megmondja, hogy mennyi lehet turkájával, ami jó táskát, olcsóbban is kijövünk. Igaz, hogy nem Esztány, de no. És akkor így titokba ezt beleültettük ebbe az ajándékozásos tervünkbe, és kitaláltuk, hogy ezen a körön belül mi a lányoknak egymásnak ajándékozzunk Esztány táskát. Így az első delikvens az Gyöngyvér volt. Én úgy gondolom, hogy nagyon eltalálták az ízlésemet, és nagyon-nagyon nagy szeretettel viselem emiatt. Ezentúl persze, hogy kézműves termék, ami megint csak egy nagyon fontos számunkra. Bár István táskái Bolonyától Prágáig megtalálhatók, sőt a tengeren túlra is került már jó néhány, ő mégsem vette nyakába a nagyvilágot. Az egyetem után hazatért Székelyföldre, Csíkszeredába. Kimegyek Budapestre, nagyon jó, de ott élni nem akartam. Biztos, hogy más lehetőségek, egy csomó érdekes dolog lett volna úgy is az életemben, hogyha ott kezdem el az egész pályámat, de én úgy éreztem, hogy itthonról is el tudom érni azt a maximumot, ami nekem vagy a táskáknak szükséges, és innen is elérem a nagyvilágot. Ez pedig már Hargita fürdő. István ide jár a műhely bezártsága után a tüdejét kiszellőztetni, szellemileg felfrissülni. A síelés gyerekkora óta nagy szerelem, professzionális szinten űzi. Minden negatív energiámat kiveszi belőlem, és úgy feltölt adrenalinnal, amit máshol nem tudok beszerezni. És ez egy olyan élményt ad, és feltöltődést, hogy energiám van évekig tovább táskát készíteni.